forog, tessék. Ja. Ugye az első futammal 24. voltál, és utána a 17. helyre javítottad magad. Kérlek, foglald össze, hogy hogyan sikerült az első futam, és utána mit tanultál belőle, és utána hogyan vágtál neki a másodiknak, és hogy sikerült? Sajnos az első futamom az nem úgy sikerült, ahogy szerettem volna. A pálya közepén egyet rontottam, majd, hogy nem, el is estem, de szerencsémre annyira mozgékony és talán erős is vagyok, hogy sikerült ezt megfognom, megmentenem, és tovább csúsztam. Viszont evel kicsit bele is fékeztem, elvesztettem a sebességemet. Sajnos a pálya alsó részébe is egyet rontottam, úgyhogy az a futamom csak a 24. helyre volt elég. Viszont a második futam, arra már összeszedtem magam, és a második futamom időeredménye az már egy 11. hely. Így is képzeltem el, hogy 10 és 15 között, vagy az első 10 között leszek, tehát a második futamommal meg vagyok elégedve. Ugyan ott is volt egy kis hibám, de nem akkora, mint az elsőben. És ugye ennek a két eredménynek az összesítéséből lettem 17., ami így utólag szerintem egy fantasztikus eredmény, nagy neveket megelőzve, sokan kiestek a második futamba. A baj az volt, hogy nagyon gyengék voltak a látásviszonyok, nem lehetett látni, hogy hol van kihopposodva, hol van kiegesedve a pálya. Így sok mindenkit megviccelt, de úgy tűnik, hogy a második menetre jól felszívtam magam, és egy jó menetet csúsztam. Változások történtek a stábodban. Walter Hubmann kivált a csapatból. Kérlek, foglald össze ennek a körülményeit, és hogy mi vezetett oda, hogy őtől megváltatok. Sajnos a csapatfelállásban változás történt, Walter Hubmanntól megváltunk, így Renato Gáspár nem csak szervizember, hanem edzőnként is funkcionál. Sajnos meg kellett hozzuk ezt a döntést, mert a kémia nem nagyon talált kettőnk között, és úgy éreztem, hogy nem eléggé tud engem inspirálni, és nem eléggé nem eleget tud hozzátenni a munkánkhoz, és úgy döntöttünk, hogy ha nem eleget, akkor inkább ne is vegyen el, ne hátráltasson, és akkor így megváltunk tőle. Ez egy nehéz döntés volt, nem egyik napról a másik napra hoztuk meg, viszont úgy gondolom, hogy egy jó döntés volt. Az eredmények is mutatták. Sajnos ő már Lake Louise-ba se lehetett ott, viszont az volt eddigi legjobb Lake Louise-i eredményem, eddig legjobbi szezonkezdésem, és azután csak egyre jobban tudtam versenyezni. Ugye volt a 9. hely, most a 17. Nem kerültünk könnyű helyzetbe, viszont erősnek érzem magam, és úgy érzem, hogy a szezont így végig tudjuk harcolni. Köszönöm szépen!